Üdvözlök itt Seven, és ez itt egy Call of Duty Modern Warfare 3-as gameplay commentary lesz, egy Infected, mi is ennek a modnak neve? Ja, Citánon. Egyik spanommal vettem föl, őt Hobbitnak hívják, és nagyon jóba vagyok vele. Úgyhogy nem is az Infected, tehát a gameplay lesz a lényege ennek a játéknak, hanem a történet, amit fogok mesélni nektek. Na most ez a történet, ez arról fog szólni, hogy miért kezdtem el ezt a YouTube csatornát. Nos hát, mindent megmondva, azért nézem a magyar YouTube-osokat, azaz kodosokat, meg ilyeneket, inkább kodosokat. Nem nagyon sokat látok. Méghozzá ez lenne így a fő oka, és hát szeretek játszani. Rég gondoltam, csak akkor nem voltam olyan jó benne, mint most. Most mondom, hogy valamit tudok. Nem sokat, de nem tudok valamit. Minimum egy ilyen néha AC-130 ilyenek bejönnek, és hát ezek szoktak így lenni általában. Na hát, legyenek, ahogy egyik barátom mondja, legyenek a magyarok a legjobb kodosok, és szerintem tudjátok, kiről van szó. Nem barátom, csak ő is egy YouTube-os, és szerintem tőle ismerítettem az ötletet, hogy elkezdjek YouTube-ozni. És amúgy hát ez egy Infected, amin hát még úgy elkezdtem nagyrészt ezt a YouTube csatorna, és mi fog lenni ezen, tehát hetente olyan 2 gameplay-jel minimum fogok nektek jönni szerintem, tehát csak hétvégén van időm fölvenni, akkor sem mindig, és föl fogom venni ezeket a gameplayeket, és minden héten 2, esetleg 3, ha olyan kedvemben vagyok, de amúgy én ezt gondoltam. Nos, és hát ez egy ilyen majd lesz a sorozatban mindenféle érdekesség. Lesz egy olyan, hogy ilyen tutoriálok, hogy segítek az embereknek, lesznek olyanok, hogy segítek a tehát segítek nektek, hogy olyan legyetek jobbak. Megmutatom a klasszokat, mivel érdemes, hogyan gondolkozok, mire és hogyan lehettek jobbak, és hogyan próbálhattok jobbak lenni. Majd ezek is idővel eljönnek, ez csak egy ilyen kezdő gameplay lenne. Remélem, hogy élvezni fogjátok, és hát nem is tudom. És ez a gameplay, hát ezt csak úgy találtam egyik barátommal. Nagyon ideges lettem, na most üzöltem meg Hobbitot. Nagyon ideges lettem emiatt, hogy meg is látjátok, már sejtetitek, de nem fogok titkot elárulni, nézzétek meg inkább. És én a gameplayhez úgy körülbelül így ennyit gondoltam. Érdemesen meg fogom az összeset csinálni, tehát nem biztos, hogy lesz intrója, de azon is ügyködök még egy kicsit. Úgyhogy sok minden fog történni ezen a csatornán. Majd, ha úgy adja kedvem, akkor Black Ops is lesz. Black Ops 2 nincs meg, de majd meg lesz. Úgyhogy úgy fogok készülni, hogy
Hát megpróbálok minél többet lenni, tehát lehet benne tőlem akármi a mitől Dead Space-en keresztül a Prototype-on át a Need for Speed meg akármi, majd ti válasszátok meg, hogy mit szeretnének, lehetnek végigjátszások is. Most majd tervezek egy Dead Space végigjátszást, már el is kezdtem, csak miattatok újra fognám kezdeni. Az első rész, meg úgy az összeset, hogy végig fogom mondani, és hát ez a gameplay nem sokat fog elmondani. És mindjárt közelünk a végéhez. És annyit mondok, hogy köszönöm, hogy ha segíteni fogtok, akkor azt megköszönném, hogy legyenek ezek a mindenkinek, osszátok ide, és majd el is fogom mondani. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és sziasztok! File mob. Sziasztok! 7 voltam.